Ki tervez így egy mikrofont? Hadd kérdezzem meg. Ki tervezte ezt a mikrofont? Kinek volt az az ötlet jó? Miért gondolta azt, hogy az az ötlet jó lesz, hogy ilyen baszott nagy, rohadt nagy fost ide az oldalára rárak, és ennyit csinál az ember? Érted? Egy picit hozzáértem, hogy olyan mikrofon, nincs hang. Nincs hang. Mi tervezte a mikrofont így? Miért jó az, hogy valaki egy olyan mikrofont tervez, de hogy már van egy új, hogy lecserélem, mint a szar? Ki tudja, nem volt mióta hang? Ki tudja, mióta nem volt hang? Azért, mert ez a nagy cucc itt van, azért, mert ez a... De nem baj, itt van. Következő mikrofon, amit széjjel fogok köpködni, és most live után be is fogom üzemelni, tetetik, mész a lelesbe. Komolyan, de ki az, aki ilyen mikrofont tervez? Hát mindenki fogdossa a mikrofont. Mindenki megfogja a mikrofon. És mióta nem volt hang, érted? Itt voltatok csöndbe végig, egyem a szátokat, mert ez